Meglepő ötlettel rukkolt elő a hogyanvezetek.hu Kft. Matricát ragasztanak a céges teherautóknak a hátuljára, amin a Hogyan Vezetek ügyfélszolgálatának a telefonszáma látható. Ha valaki panaszt kíván tenni egy ilyen matricás autó sofőrjére, nincs más dolga, mint hogy bejelentést tesz ezen a telefonszámon. Megkérdezném, honnan jött ez a meglepő ötlet? Igen, hát ez pontosan így van, ez külföldi gyakorlat. Hogyha valaki tőlünk nyugatabbra jár, autózik, akkor látja, hogy ott az autósok kicsit másképp vezetnek, udvariasabbak, kedvesebben vezetnek, kicsit más a közlekedési morál. Innen jött az ötlet. Sok kis teherautón, furgonnak a hátoldalán láttam egy matricát, amin az adott ország nyelvén az volt, hogy hogyan vezetek, és egy telefonszám. Először nem értettem, hogy mire való ez, amíg el nem magyarázták, hogy ezen a telefonszámon bejelentést tehetek egy ügyfélszolgálaton, hogyha annak az autónak a sofőre agresszíven, balesetveszélyesen vezet. És megtetszett önnek ez az árulkodós rendszer? Hát megvalom, először elég furcsának találtam, hogy most beáruljuk, följelentjük egymást, de aztán, mint magánember átgondoltam, hogy elég sokszor fordult elő velem is olyan szituáció, hogy de jó lett volna betelefonálnom, és annak az előttem haladó sofőrnek, a főnökének elmondani, hogy vágott be elém, és mekkora fékezésre kényszerített. De hogyha egy ilyen sofőrnek az autóján van egy ilyen matrica, akkor elképzelhető, hogy nem is fog úgy vezetni, hogy ilyen bejelentést kapjon. Hát igen, de hát pont ez a célunk. Tehát azzal, hogy egy matrica rákerül a sofőrnek az autójára, azzal a sofőr óvatosabban fog vezetni, ezáltal kisebb lesz a balesetnek a lehetősége. Hogyan fogadták ezt az ötletet itt Magyarországon a cégvezetők, tulajdonosok? Hát ahogy megvolt az ötlet, egy rögtönzött piackutatást tartottam ismerősök körében. Megkérdeztem azokat a cégtulajdonosokat, cégvezetőket, akiknél sok teherautó, furgon van. Gyorsan összejöttek az előnyök, az óvatosabb vezetés, az kisebb alkatrészkopás, kevesebb üzemanyagfogyasztás, illetve hát kisebb az esély a balesetre. Nem utolsó sorban cégimidzset is javít, mert hogyha egy cég bátran fölvállalja azt, hogy ő részt vesz egy baleset megelőzési programban, az jót tesz a cégnek is. Az emberek egyelőre nem tudják még, hogy mi ez a matrica. Hogyan fognak így betelefonálni? Igen, hát most a cégnek ez az egyik legfontosabb teendője, hogy kommunikáljuk ezt a lehetőséget, hogy a közlekedésben résztvevők, azaz gyakorlatilag mindenki, mert gyalogos, kerékpáros, bárki bejelentést tehet, hogyha lát egy ilyen matricás autót, amelyik nem megfelelően vezet, akkor igen, bátran használhatják azt a telefonszámot, amelyet a matricán látnak, és megtehetik a bejelentésüket. Van itt nekünk egy mintánk. Bemutatná nekem, hogy mi szerepel ezen a matricán? Tehát a teherautó hátoldalára egy ilyen matrica kerül. A legfontosabb címsor ugye az, hogy hogyan vezetek, mert hát erről szól az egész. A weboldalunk címe nagyon fontos, mert egyrészt a bejelentéseket is tehetünk a weboldalon, másrészt az egész szolgáltatásról tudunk tájékoztatást adni. Minden gépjárműnek van egy egyedi azonosítója, ennek épp az AB39, ami azért fontos, mert a bejelentő vagy a kocsi rendszáma, vagy pedig ez alapján a matrica azonosító alapján teszi meg a bejelentést. Illetve szerepel rajta ügyfélszolgálatunk telefonszáma, amelyik jelen esetben pont egy 80-as, az a zöld számról van szó. Ezt mindig a cégvezető választja ki, hogy milyen telefonszámot választ. Bármelyik körzetből választhat telefonszámot, az az ő egyedi telefonszáma lesz, és arra a telefonszámra jöhetnek a bejelentések. Nyilván, ha egy cégvezető zöld számot választ, akkor a betelefonálások teljesen ingyenesek lesznek. Mit szól ahhoz, hogy hogyan vezetek matrica került az autójára? Hát először eléggé furcsáltam a dolgot, olyan idegenkedtem tőle, nem tudtam, hogy milyen hatásra lesz ennek. Féltem attól, hogy majd mindenféle butasággal betelefonálnak emberek, és feljelentgetnek a főnökömnél. Még mindig idegenkedik tőle? Furcsa kicsit, mikor meglátom az autómon a matricát, de most már megszoktam, és így inkább kihívásnak érzem ezt, hogy az autómon van a matrica, hogy mikor felveszem a munkát, akkor úgy érzem, hogy inkább ez egy kihívás, és szeretném, hogyha aznap jól menne a munka, és nem érnének semmiféle bejelentések emiatt. Inkább, ha mégis, akkor az inkább pozitív legyen, dicsérő szavak. Ön betelefonálná, hogyha látná, hogy egy kollégája balesetveszélyesen vezet? Azt gondolom, hogy igen, betelefonálnék. Lehet, hogy finomítanék a dolgon, de mindenképpen betelefonálnék, mert mindannyiunknak az az érdeke, hogy nyugodtan, biztonságban hazaérjen a családjához, és ne okozzon a közben balesetet. Mit szólnak ismerős kollégák, amikor meglátják az autón ezt a matricát? Ők is furcsálták a dolgot, szokták kérdezni, hogy mi ez a matrica rajta, hogyan működik, ez miről szól ez a hogyan vezetek fontos, akkor mindig el szoktam mondani, és mindannyian megértik, hogy ez egy pozitív kezdeményezés.
Adódik a kérdés, miért döntött úgy az önök cége, hogy hogyan vezetek matricát tesznek a céges teherjárműveikre? Magánemberként már többször gondolkodtam azon, hogy bizonyos járműveket látva az úton jó lenne megjegyezni esetleg a tulajdonosnak, a cégek tulajdonosának, hogy vezet bizonyos sofőrjük. Ezzel elősegítve azt, hogy a baleseteket elkerüljük, illetve az agresszíven vezető sofőröket kiszűrjük, és hát tegyünk valamit a közbiztonság érdekében. Készítettek-e valamiféle előleges kalkulációt a megtérülésre? Végeztünk számításokat, de mivel a matrica program olyan olcsó, hogy néhány 100 forintba kerül csupán havonta, ezért úgy gondoljuk, hogy maga a költség az gyorsan megtérül, hiszen hogyha a sofőrök tudják, hogy őket bejelenthetik, akkor óvatosabban fognak vezetni, ez akár már csak az üzemanyag fogyasztásban is meg fog térülni. Vannak-e rossz tapasztalataik a jelenlegi sofőrökkel? Igazából nincsenek, de természetesen van olyan sofőrünk, aki már jelezte, hogy ő hát nem teljesen ért egyet vele, miért kell őt nézni, figyelni. Hogyan történik a bejelentések elbírálása? Minden egyes bejelentést megvizsgálunk. Megnézzük a bejelentésnek az adatait, utána mindenképpen elbeszélgetünk a sofőrrel, hogy az ő véleménye szerint ez az eset hogyan zajlott. Arra gondolunk, hogy ez egy olyan kiváló forma lehet arra, hogy ezeket kezeljük, hogy a sofőrök, ha ilyen elbeszélgetésen átesnek, akkor a későbbiekben még jobban fognak figyelni arra, hogy hogyan vezetnek, udvariasabban fognak közlekedni, betartják a közlekedési szabályokat, és mindenképpen egy baleset megelőző program lehet ez. Ezek a matricák jelenleg a céges teherjárműveken vannak kint. Tervezik-e, hogy ezeket céges személyautókra is kiragasztják? Egyelőre nem tervezzük, megvárjuk ennek a hatását, eredményeit, készítünk erről majd egy mérleget, és hát minimum egy év az, amikor ezt a programot átnézzük, és egy év után gondolkodunk el a személyautókon esetleg.